számít a PAOK győzelme így Görögországban. A Debrecen sikere több mint 6-szoros pénzt jelent. És itt pedig az a bizonyos félelmetes szurkolótábor a Tumba stadionban 28 000 nézőt érve, hát amit körbenézek, szerintem egy 10-12 000 néző lehet jelen pillanatban a stadionban. A mérkőzésnek horvát játékvezetője lesz, Rivković személyével, és akkor gyorsan nézzük a két csapat összeállítását. Itt már a helyi televízió feliratozta, tehát akkor fussunk át a neveket. A PAOK kapujában Atmacsidis áll majd, Jasundis, Kucini, Udeze, Vangelis, Kutsis, Salpingidis, Hasiotis, Karadimos, Vokoloc, illetve Hagan a kezdő 11-je, Anastasiadis vezetőedzőnek, aki itt látható a képen, és akit igazából nagyon sokan nem szeretnek itt Szalonikiben. Azt mondják ugyanis, hogy állandóan változtatja, variálja a kezdő 11-et, néha abszolút illogikus módon, amit csak ő tudna megmagyarázni, és általában nem ad erre logikus magyarázatot, úgyhogy ezért eléggé kikezdték már őt az elmúlt időszakban. Ami a debreceniek összeállítását illeti, ez is elhangzott már a stúdióban, hogy Szomodika tehát nem játszik, nem kezd, legalábbis csak a kispadon foglal helyet, és a kezdő 11-ben Bajzát lesz majd ott, illetve még egy változás van. Nagy kérdés volt, hogy a balhátvéd pozíciójában Sejmese vagy Szatmári játszik, végül is Szentes Lázár Szatmárinak adott bizalmat. Így aztán a debreceniek 11-el következő, Tomics a kapuban, Szatmári, Dombi, Sándor Tamás, Szekeret, Bajzát, Habib, Nikolov, Kis, Éger és Bőr, akiket egyszerűen csak Egernek és Búrnak neveznek itt a görögök. Most már azért szépen egyre többen érkeznek a stadionba. Fehérmezben játszik majd a hazai együttes, a PAOK. Fehér-fekete egyébként a hivatalos színe a csapatnak, és hát Tomicsnak úgy nézett ki, hogy kell majd venni egy sárga színű mezt, hiszen nagyon úgy nézett ki, hogy abszolút fekete szín dominál majd végül is a PAOK játékosai, de hát aztán, mint látható, inkább a fehér a domináns szín, ezért aztán végül felvehette a fekete mezét. Sandro Tomics nem zavarja majd a játékvezetőt, és hát természetesen a nézőket sem, hogy nem azonos színű mezben van a magyar csapat kapusa a görögökével. Na most akkor innentől kezdve figyeljük az esemény. Sándor Tamás indítása, Dombihoz került ki a jobb oldalra, ő próbálná beadni a labdát, nem sikerül azonban, és így aztán kirúgást végezhetnek el majd a görögök. Hasiotis, Kucini. Salpingidis nem találta meg szerencsére a labdát, megvan viszont ott a gánai Hagánnak. Hagán be is adja középre, ez gólhelyzet, 1-0-ra vezetnek a görögök. 17. perc. Megszerzik a hazaiak a vezetést sajnos. Karadimos volt a gólszerző. És ebben az a bosszantó, hogy abszolút nem volt benne a görögök játékában a gól. Elmaradtak azok a szönyökös rohamok az első félidő, első 20 percében. És lám az első helyzetünkről volt, hogy megszerezni. Itt a leindítás. Hagán felnéz, átalosszura, sehol senki a gólszerző. Nekünk elég súlyos védekezési hiba a mieink részéről. Bőr sem lép oda kellő határozottsággal, és az, hogy a második hullámban érkező Karadimoson hogy nincs védő, ez hatalmas rejtély. És most nehogy aztán ez szárnyakat adjon és lendületet adjon a görögöknek. Igen. Dombi. Sándor húzódott át a jobb oldalra. Dombi ütközik, mutatja a játékvezető még mielőtt, és nagyon beszorul a Debrecen. Ilyet kellene egy picikét jönni, Vangelis. Bőrszerzett labdát, Sándor Tamás. Hátrabban egy picit a túloldal teljesen üres, Dombi kaphatja a labdát, ott van Dombinál. Még egy igazítás, Dombi még mindig, ez 11-es. Ez 11-es. Őszintén szólva egy picit megrémültem, mert annyira érdekesen mutatta be a játékvezető, hogy befújta a 11-es, aztán tovább ment a játék, és szinte mindenki megfeledkezett arról, hogy büntetőt ítélt. Vokoloc kapott egy sárgalapot, Dombi pedig, hát Dombi sem belevezette Vokolocba a labdát, de
Valóban abszolút megvan itt a kontaktus, tehát még csak azt sem lehet mondani, hogy Dombi erre rájátszott volna. Na, ezt be kell lőni, fiúk, ezt mindenféleképpen be kell lőni. 24. perc, Éger fogja majd elvégezni. Amacidis kijön, magyaráz még valamit, hadd zavarja meg így aztán Égert. A játékvezető kitessék el onnan embereket, és aztán felmutat egy sárga lapot, vagy Égernek, vagy Sándor Tamásnak, de most mit reklamálunk, azt meg nem mondom. Hát lőjük le azt a 11-est, aztán el van intézve. Megkaptuk a büntetőt, értékesíteni kell. 9000 korongból szól a fixó, a játékvezető még intézkedik, hogy álljanak ki ilyen. Éger és Amacidis csatáját látjuk másodperceken belül. És most el lehet végezni. Éger fut a labdának. És a kapufáról kipattan, de még mindig ott van. Most van benne a labda, jó van. Bajzát! Micsoda mázni! De a lényeg az, hogy 1-1. Hát ilyet. A 11-es kimarad a kapufáról, kijön Bajzát elé. El sem hiszik a görögök, hogy ilyen van. A nehezén túl vannak. Megúszták a 11-est, kipattan, Bajzát leveszi a labdát. Pontosabban nem is ő vette le a labdát, hanem a mögötte álló Havi volt az, azt hiszem, és róla került oda végül is Bajzát elé. Tehát mondjuk a görög védelem helyezkedését nem dicséri az eset, mert hát azért egy 11-esnél a kipattanó lehetősége mindig benne van. De nagyon higgadtan, nagyon jól ismerte fel Bajzát a lehetőséget, és nem kapott el szerencsére. Egy csap helyzetek és a 2 gól. Szalpikidis szabadrugása a 11. percben Tomicsnak. Először van dolga. És szerencsé, hogy a kifi jobban nem jött ki belőle. Egészséges lövés volt. Na de aztán itt jön a minden előzmény nélküli gól. Egy kis kavarodás, ide-oda pattog a labda, senki sem tudja, hogy igazán hova. Aztán Hagan beadja, és ez egy gyönyörű fejes. Karadimos góljával megszerzi a vezetésre. PAOK Szaloniki. Tegyük hozzá azt, hogy az egész támadás gyönyörű volt, és ez talán az első alkalom, amikor a görögök kijátszottak egy akciót, végigjátszották. Az, hogy a végén ilyen szabadon fejelhetett kapul a görög játékos, az mondjuk igen, lehetett volna valaki. De maga az egész akció az nagyon szép volt. De egyébként valóban ez volt az első étkezláp támadása a görög csapatnak. Mindjárt gól is lett belőle. Hát erről a rendező kollega kis hián lemaradt, a végét azért láttuk. Nagyot véd Hagan lövése nyomán. Hagánnal sok bajunk volt Tomics. Na aztán itt jön Sándor Tamás pazarlabdája, Dombi megtolja, Bokolosz pedig jól eltalálja az ő lábát. 11-es. És Bokolosz még egy sárgát is kapott. De... Ez Zoli, hogy láttad? Hát mivel nem ellenünk csináltam, nagyon örülök neki. Aztán jön a magyar átok, igen, a kapufára lövi, de szerencsére ott van Bajzát. Sanyi mondta is, hogy ezért lett ő a kezdő, és nem Szubodika, mert neki kell a gólt lőni. Így jó. Na most hát egyszerű, azért mondtam, hogy Szentes nagyon jól figyel, hogy mit csinál. De mit labázni? A kapufára jó helyre pattan vissza. Most tessék csak figyelni, aztán Havi nem tudja megállítani, majd Kim Zoltán nem tudja levenni, és így tudja Bajzát belőni, úgyhogy ez tökéletes koreográfia. 26. perc, a változatosság kedvéért megint Hagan, és szerintem maga sem tudja, hogy ezt beadni akarta, vagy lőni, mindenesetre majdnem véglet belőle. Na, de ez egyértelműen beadni akarta, de nagy erővel és túlságosan későn húzta meg a labdát, és ezért ment az kapura. Tomics azért ezt is szépen védte. Fucini. De nincs olyan támadás, amiben Fucini és Hagan ne lenne benne, ez óriási helyzet. Kucic lövő fölé. Az a szerencsé, hogy ez nem olyan könnyű berúgni, és Zoli talán ebbe megerősít. Nagyon rossz időben pattan meg a labda, és az érkező játékos lendületből nem tudja korrigálni, hogy érjen hozzá. Hoztak az edzésre, a tréningre mentek ki a munkatársak, és éppen itt a szünetben jött ide a helyi Sport 1, az a sport televízió
kommentátora is mondta azt, hogy hát ez egy nagyon bátor csapat, és ez borzalmasan meglepi őket. Tehát egy a lényeg, hogy bizony meglepetést okozott a Debrecen szerencsére az első félidőben mutatott játék alapján, és hát ennek meg is van az eredménye, hiszen egy-egy a találkozó állása, és hát bízzunk valami hasonlóan jó folytatásban. A szabadrúgást a görögök, Éger kifejeli a labdát, ne hagyjuk őket lőni, de beadni se. Kisugrott fel. Spasic pozitív dolgot nem nagyon tudott hozzátenni eddig a PAOK játékához. Hagan. Megvan a labda, bőrszerzileg. Sándor indít. Na most aztán gyerünk, jön a kapus, ő azonban előnyösebb pozícióban volt. Átmatlidis, Sándor emelheti kapura a labdát, a kapus kinn a kapujából, a labda viszont kint a játéktérről. Milyen befejezés lett volna ez, hogyha beakad? Mindenki lecöveggelt a pályán és figyelte, hogy pattan, hova pattan a labda, de sajnos kapu mellé ment. Spasic. Baj van? Nagyon nagy baj van. Szárvingidész, ilyen nincs. 15 másodperccel a mérkőzés vége előtt, a partjelző pedig, hogy most meg fogják lincselni, az biztos, mert hogy a játékvezető nem adja meg a gólt. És most tegyük hozzá, hogy úgy érzem, hibázott a partjelző, mert ez nem volt les. Köszönjük meg a partjelzőnek, de hogy el fog szabadulni most a pokol, az biztos, hiszen a pályán bent van jó néhány ember a nézőtérről, és most a karhatalomnak kell fellépni, hogy itt ne legyen nagyobb balhé. De azt hiszem, hogy lefújják a mérkőzést, akkor jobb, ha a játékvezető akkor fújja, amikor már ott van az öltöző folyosó környékén. Nem lennék most a partjelző helyében a túloldalon, az biztos. Mert ha Lindford Kriszti szinten futja a 100-at, akkor talán meg tudja úszni. Óriási Frics koncert, és mi pedig örülhetünk, egy-egy lett a vége. Jönnek be a szurkolók, ebből még nagyon nagy botrány lehet itt. Drámai végjáték volt ez. Kétszer annullálta a játékvezető Les címén a gólt. Egyszer teljesen jogosan, egyszer úgy érzem itt az utolsó esetnél, de hát ezt majd gondolom a stúdióban szakértők ki tudják elemezni. Én úgy érzem, hogy ott egy vonal volt, azt tévesen intette a bal partjelző, de hát tévedjenek már a játékvezetők egyszer a mi javunkra, ne csak a mi kárunkra, hiszen nem is olyan régen jócskán tévedtek a mi kárunkra, és hát ez most lehet, hogy nem egyenlítődik ki, mert nyilván más csapatról van szó, de hogy biztos egy-egy lett a vége, és nem érdemtelenül X-elt a Debrecen, azt hiszem. Itt még áll a vár, kedves nézők, vélhetően a rendőrség rendet tesz, hiszen azért van rutinjuk a nézőtéri botrányok kezelésében. Nézzük meg még egyszer, ez bizony nem volt les a labda elrúgásának pillanatában. A játékvezetőnek a rendőrség őrizetében kell elhagyni a pályát, és óriási koncert közepette vonul le a játéktérről. A kedves nézők, ez a végjátéka itt Szalonikiben, a Tumba stadionban a mérkőzésnek. Nagyon értékes pontszerzés ez a Debrecen részéről, nagyon értékes mix, de igazából az értékét ezt majd 3 hét múlva tapasztalhatjuk meg Debrecenben, amikor is közvetítjük természetesen a mérkőzést a Sport 1-en. Nagyon jók az esélye a Debrecennek a továbbjutásra. Közben rohamrendőrök is érkeznek. Ezt a bölcsebben tette volna a játékvezető, akkor réges-régen elhagyja a pályát. Így azonban szépen lassan, komótosan ment le, de most már tényleg helyreállt a rend. Majd a reklám után. A mérkőzésen Hagan beadása után Karadimos fejeli a vezetőgólt. Hát ezt már megbeszéltük. Ezt kibeszéltük, úgyhogy ezt felejtsük el, ez meg se történt. Na de aztán jön az egyenlítés, Sándor Tamás ugratja ki Dombit, érkezik Vokolosz, elkaszálja, ő kap egy sárgát, mi meg lövünk egy büntetőt. Éger ugyan a kapufára lövi, de aztán ott van Bajzás Péter, így aztán akciógóllal egyenlít a Debrecen. És ez mennyire szerint a büntető, ugye?
teljesen üres bal oldali bajzát, és akkor nézzük a második félidő történéseit. Ugye arról beszéltünk itt a szünetben, hogy nem volt debreceni helyzet az első játékrészben, a második félidő elején mindjárt 2, egy gyönyörű bajzát sorozat és egy nagyon szép ballábas lövés. A 49., majd aztán az 50. percben megint Bajzát Péter méghozzá egy nagyon szép támadás végén, ez pedig megpattan. Remekül kezdett a második félidőben a Debrecen, aztán utána természetesen jött egy visszaesés, de szerencsére. Ez egy elég hosszú visszaesés volt. Igen, itt az első nagy helyzet, vagy kavarodás, amelyet azért szerencsésen megúszunk. Ott van Vokolosz is, és sikerül előre tisztázni. És akkor most jön 3 veszedelmes perc. Először ugye ez a 62. Nikolov hajszál hiányon gólt szerez. Mondjuk ott volt Tomics, de ez is meleg helyzet volt. Talán ez volt az egyetlen pillanat, amikor egy kis zavar volt a debreceni védelemben. Igen. Mert égen remekül játszott, és nagyon jó volt az összhang is a kapus és a védő között. Itt volt egy kicsi zavar. Aztán egy szöglet, ugye az iménti akció folytatásaként, és Vokolosz fejjel szerencsére Tomics kezébe. Majd egy Fucini beadás, és ezúttal Kucisz fejjel, és itt már néhányan azt hittük, hogy ez bizony gól, mert rezdült a háló, de szerencsére csak az oldal háló. Na, aztán megint jövünk mi. Újabb negyed óra után Halmosi gyönyörűen adja középre, Halmosi egy csereként jött be, és Kis Zoltánnak centiméterek hiányzottak, hogy fejelni tudjon. 84. perc. Kucisz és Tomics talán legnagyobb bravúrja, majd jön a felszabadítás. Habi vágta ki. Aztán egy újabb gól, pontosabban egy újabb helyzetből egy lesgól. És ez még tényleg les volt. Már nagyon éles szem kellett hozzá, megjegyzem, Vokolosz tovább fejeli. De azért és les, ez egyértelmű, szóval azért nem lehet vitatkozni. Itt nagyon jó behúzta a partkező. Vokolosz volt egyébként a végén, aki befejezte. Sándor Tamás nagyon szépen kapja vissza Szumudikától, és legalább olyan szépen lő. Kicsit talán jobban sarokra, mert egy picit erősebb, akkor meg lehetett volna a gól. Aztán megint Sándor Tamás kerül helyzetbe, vagy csak én gondolom? Nem. Azt hiszem, hogy most jön az a jelenet, igen, akkor összhangban vagyok a képpel. Itt kifut a kapus, és hát úgy néz ki, hogy megoldódik minden, de nem, mert Sándor Tamás majdnem, hogy a félpályáról gólt szerezhetne, hogyha pontosan céloz a kapus, ugyanis nagyon messze járt. Na és akkor jön az a bizonyos gól, amire mondjuk azt, hogy nem szabálytalan, de érvénytelen. Itt bizony nagyon kigurigázzák a debreceni védelmet, és többször láttuk már, ez nem volt lesz, sőt, talán még egy vonal sem volt. Nem, Szálpingi vissza. A védő mögül indul, amikor kapja a labdát, de a legrosszabb eset az, hogy egy vonal. Mindegy egyszer. Na de így van, hát aztán már ilyen ítélet. ami az utóbbi